Van a lassítás. Én úgy látom, nem teljesen, aki a labdát kapta Waltner, és így pedig a labda mögül jön Meyer. Nálam ez szabályos gól, igen, de nézd, én is az első, de ez mondjuk Waltner zsenialitása, tehát úgy indul a les határól, hogy azt nagyon, nagyon nehéz elkapni, illetve az még érdekes volt, hogy kifele mozdult a Siófok védelme. Ilyenkor ugye a védelemnek a veszélyes területre, amiről már beszéltünk a mérkőzés elején. Vlaszák kezén fölpördül a labda, és egyértelműen látszik, hogy már csak a gólvonal mögül sikerült a Kocsárdinak kirúgnia. Két megjegyzést fűznék ehhez hozzá, láthattuk Hegedűst Vlaszákkal vias A védők mögé, még ha ez nem is egy hosszú felívelés volt, hanem csak egy jó ütemű bepasszolt labda, Alemerovics, és aztán Waltner emelése. Így van, még jó, hogy a frissen beállt. Mit mondtam, ezt lehet. A lassítást. A környékén nincs senki, aztán leveszi, a levétellel már ugye be tud állni az emberének, sütőnek. És ennyi elég neki. Tehát amikor arról beszéltünk, hogy szeretnek helyet hagyni a gyors játékosokkal szemben, akkor azok nem ezek a szituációk. Tehát itt valóban indokolná azt, hogy a védő közel álljon a nála esetleg gyorsabb, erősebb csatárhoz is, hiszen egy felívelt, hosszú előre ívelt labdáról van szó. Akkor, amikor futó amelyet Máté lőtt. Ez egy nagyon higgadt csel, közelebb lép, és kilövi a hosszú sarkot. Hát kiütéses vereség a vége Siófoki oldalról. Érdemes lesz majd minden esetre meghallgatni, hogy melyek voltak a fordulópontok, mert itt... Ha sportturizmus, akkor Questor utazás. www.questor.hu, mert a meccseket látni kell.